Assisi Ferenc fohásza. Uram, tégy engem békéd eszközévé. Ott, hol gyűlölet uralkodik, terjesszem a szeretetet. Ahol sérelem van, oda vigyem a bocsánatot. Ahol viszály van, oda vigyem az egyetértést. Ahol tévedés van, oda vigyem az igazságot. Ahol kételkedés uralkodik, oda vigyem a hitet. Ahol kétségbeesés uralkodik, oda vigyem a reménységet. Ahol sötétség van, oda vigyem a fényt. Ahol szomorúság uralkodik, oda vigyem az örömet. Add, hogy ne a magam vigasztalását keressem, hanem én vigasztaljak másokat. Add, hogy ne arra törekedjem, hogy engem megértsenek, hanem hogy én értsek meg másokat. Add, hogy ne engem szeressenek, hanem én szeressek, mert akkor kap az ember, ha ad. Miközben az ember sajátjáról megfeledkezik, akkor talál önmagára. Mikor az ember megbocsát, úgy nyer bocsánatot. Halálunkon át támadunk fel az örök életre. Nincs vész, hogy égít, szent fényét a földje,
Köszöntöm a kedves hallgatókat, mai biblióránk alapigéjét a Jakab apostol leveléből olvassuk, harmadik rész, első versétől 18-as versig. Testvéreim, ne legyetek sokan tanítók, hiszen tudjátok, hogy súlyosabb ítéletben lesz részünk. Mert sokat vétkezünk mindnyájan, de ha valaki beszédében nem vétkezik, az tökéletes ember. Meg tudja fékezni az egész testét. Ha a lovak szájába zablát vetünk, hogy engedelmeskedjenek nekünk, egész testüket irányíthatjuk. Íme a hajunkat bármilyen nagyok és bármilyen erős szelek hajtják is őket, egy egész kis kormányrúddal oda lehet irányítani, ahova a kormányos akarja. Ugyanígy a nyelv is milyen kicsi testrész, mégis nagy dolgokkal kérkedik. Íme egy parányi tűz milyen nagy erdőt felgyújthat. A nyelv is tűz, a gonoszság egész világa. Olyan a nyelv tagjai között, hogy egész testünket beszennyezi, és lángba borítja egész életünket, miközben maga is lángba borul a gyehenna tűzétől. Mindenfajta vadállat és madár, csúszómászó és tengeri állat megszelídíthető, meg is felidíti az ember, a nyelvet azonban az emberek közül senki sem tudta megszelídíteni. Fékezhetetlenül gonosz az, halálos méreggel teljes. Ezzel áldjuk az Urat és Atyát, és ezzel átkozzuk az Isten hasonlatosságára teremtett embereket. Ugyanabból a szájból jön ki az áldás és az átok. Testvéreim, nem kellene ennek így lennie? Vajon a forrás ugyanabból a nyílásból árasztja-e az édes és a keserű vizet? Vagy teremhet-e testvéreim a fügefa olajbogyót és a szőlő fügét? Sós forrás sem adhat édes vizet. Kicsoda bölcs és értelmes közöttetek, mutassa meg a magatartásával, hogy minden bölcs szelítséggel tesz. Ha pedig keserű éjtség és viszálykodás van a szívetekben, ne kérkedjetek és ne hazudjatok az igazsággal szemben. Ez a bölcsesség nem felülről jön, hanem földi, testi és ördögi. Mert ahol éjtség van és viszálykodás, ott zűrzavar és mindenféle gonosz tett található. Felülről van a bölcsesség először is tiszta, azután békeszerető, méltányos, engedékeny, irgalommal és jó gyümölcsökkel teljes, nem részrehajló és nem képmutató. Az igazság gyümölcse pedig békességben vettetik el azoknak, akik békességet teremtenek. Amen. Folytatjuk bibliórai sorozatunkat, nagyon érdekes téma áll előttünk a mai napon. A címe, témánk, hogy fékezzük magunkat. Aranymondásunk úgy szól, hogy sokan vétkezünk mindnyájan, sokat vétkezünk mindnyájan, de ha valaki beszédben nem vétkezik, az tökéletes ember meg tudja fékezni az egész testét. Történelem egyik nagy katasztrófája az 1871-es chicagói tűzvész volt. A hagyomány szerint azzal kezdődött, hogy Miss O'Leary ökre felrúgta a gazdája lámpáját. Akár igaz volt, akár nem, a tűzvész három napig dühöngött a városban. Megölt 250 embert, 100 ezer ember lett hajléktalanná, és 175 millió dollárra becsülték a kárt. A nyelv is hasonló egy kis meggyújtott gyufához, vagy felborult lámpáshoz. Lehetőségei, a pusztítása szinte végtelenek. Két nő beszélget, az egyik ezt mondja. Maria azt mondta, hogy te elmondtad neki azt a titkot, amelyről kértelek, hogy ne mondd el neki. Másik így válaszolt. Micsoda hitványsága részéről, megmondtam Marinak, hogy ne mondja meg neked, hogy elmondtam neki. Az első megszólaló így válaszolt. Nos, én azt mondtam Marinak, hogy nem fogom elmondani neked, hogy ő elmondta nekem, tehát te sem mondd el neki, hogy elmondtam. Így működik a nyelv szövevénye, és így harapózik el a láng az alj növényzetben, szinte észrevétlenül. Jakab apostol az a régi vágású orvoshoz hasonlítható, aki a nyelvet vizsgálja meg, és az alapján következtet az egész test állapotára. Lelki világunk részletei és árulkodó jelei lehetnek az illető működésének. Nyelvünk megvizsgálásával mérjük le önkontrollunkat, és felezzük fel, hogy hol, hogyan és milyen mértékben válunk végtelenné. Szóljunk először nyelvünk szerepéről, annak fontosságáról. Beszélünk egy olyan kijelző rendszer, amely
kimutatja a rejtett folyamatok működését. Mások gondolatait és hitét nem látjuk, de a beszéd műszerfalán ezek azonnal megjelennek, ahogy az ember megszólal. Jézus tanított erről. Máté 12-ben olvasunk. A jó ember jó kincseiből hozzá elő a jót, a gonosz ember a gonosz kincseiből hozzá elő a gonoszt. De mondom nektek, hogy minden haszontalan szóról, amelyet kimondanak az emberek, számot fognak adni az ítélet napján, mert szavaid alapján ítéltetsz igaznak, és szavaid alapján ítéltetsz bűnösnek. Jakab apostol, amikor azt mondja, hogy ne legyetek sokan tanítók, a beszéddel járó felelősséget hangsúlyozza. Nem úgy gondolta, hogy nincs szükség tanítókra, hisz ő maga is tanító volt, hanem, hogy ne akarjunk mások fölé kerekedni tudásunkkal, vagy azonnali tanácsainkkal. Az első században a hívő közösségekben bárki taníthatott, aki a tanítás ajándékát kapta, vagy ékesszolgó volt, nem kellett rabik mellett évekig tanulniuk, és némelyek ezzel rabbiknak járó tiszteletet akartak szerezni maguknak, és nem érzékelték az ezzel járó felelősséget. A kioktató magatartást nem csak az elbizakodottság táplálja, hanem az is, hogy mások helyzete olyan egyszerűnek tűnik. Ez azért van, mert nem ismerjük a részleteket, a bonyolult hátteret. Aztán többször próbálunk segíteni másoknak, mint ahányszor kellene. Lehet, hogy csak meghallgatásra, együttérzésre lenne szükségük. Mások kioktatása gyakori jelenség. Amikor másokat jó tanácsokkal halmozunk el, olyankor okosabbnak tűnünk nálunk. Különösen az események megtörténte után fog el a kísértés, hogy elmagyarázzuk, hogyan kellett volna eljárni, mit kellett volna tegyene. Ilyenkor reflexzerűen jönnek belőlünk a szavak, és nehezen veszük észre, hogy hol van a határ a természetes reagálás és a létek között. Amikor ítélkezés, kritika vagy plegyka kerekedik ezekből, már is védkeztünk a nyelvünkkel. Senki sem szereti az olyan embert, aki mindig kioktat másokat. Ne akarjunk mindig tanítók lenni, próbáljunk meg néha tanulni is. Szakaszunkban néhány hasonlatot találunk a nyelv használatára. Nyelv önmagában nem rossz, rossz-e akkor válik, ha rosszra használjuk. A zabla, a hajókormánya vagy a tűz lehet jó, vagy rossz, attól függően, hogy ki és mi áll a hátterükben, milyen szándék, milyen indulat. Ez rávilágít arra, hogy a beszéd esetében a probléma gyökere nem a nyelvünkben, hanem sokkal mélyebben rejlik. Szakaszunkban a hat illusztráció a beszéd különböző aspektusaira világít rá. Az első három azt említeti, hogy a nyelv kicsi, de nagy dolgokra képes. Rószájában az abban megszabja az irányt, és az ott áll a gazdájának engedelmeskedve, oda viszi a szekeret, ahova kell. Ha netán megfutamodik is, a kicsi zablával le lehet végezni a hatalmas állatot. A hajók esetében a víz alatti nyelv nem is látszik, mégis irányítja a hajót. Életünk iránya és irányítása rendkívül fontos. Beszédünk félrevezethet, vagy útba igazíthat másokat, meghatározza életutunkat, és azt is, hogy hol kötünk ki. A tűz szintén kicsiben kezdődik, végül elképzelhetetlen méreteket ölthet. A tűz hasznos, ha a helyén van, de ha nem, ha nincs ellenőrizve, akkor katasztrófákat okoz, még akkor is, ha nem ártó szándékkal gyújtották meg. A következő három természetből vett kép leleplezi azt a következetlenséget, amely az emberi beszédben jelenik meg. Egyáltalán nem természetes, hogy nyelvünket jóra is és rosszra is használjuk. A vadállatok megszelídíthetők, a nyelv nem. Az állatokról tudjuk, hogy melyik szelíd, melyik vad. Vízforrás következetesen ugyanolyan vizet ad. Növényvilágban tudjuk, hogy melyik fa milyen gyümölcsöt terem. Az emberi nyelvet viszont nem tudjuk kiszámítani. A nyelv lehet éles tőr, amely sebet ejt vagy gyilkol, de lehet életnek fája, amely táplál. Soha ne dobálózzunk a szavakkal. Idézem, a sárdobáló nem tudja úgy végezni kedvenc időtöltését, hogy a sárból, amelyet dobál, ne tapadjon valamennyi saját kezére és szívére. Minden ilyen tapasztalat után a beszennyeződés érzésével maradunk. Pedig egyáltalán nem ez volt a szándékunk.
Hiú módon azt reméltük, hogy másokra sarkodva tisztábbnak fogunk tűnni mások szemében. Elég valgák voltunk, ha azt hittük, hogy mások rombolásával építhetjük magunkat. Elég vakok voltunk, ha azt képzeltük, hogy dinamit rudat helyezve szomszédunk háza alá saját alapunkat erősíthetjük. Jakab végül felteszi a szolnoki kérdést, ki csoda bölcs és értelmes közöttetek. Nyelvünk és életünk irányítója tehát a bölcsesség kell, hogy legyen. Jakab ezzel megadja a választ a nyelv titkát illetően. Helyes beszéd kulcsa a helyes gondolkodás. A nyelvet közrezárják az ajkak és a fogak, mégis nehéz fékezni. De nem az értelem tartja lakat alatt ezt a kalitkát, hanem a bölcsesség. Jézus szerint a szívből származnak a gondolatok, és a beszéd, ami a szájból kijön. Szívünkre kell tehát vigyáznunk, hogy abban mindig alázatos bölcsesség lakjon. Ha alázattal tanulunk, bölcsességgel tanítunk. Végül szíveljük meg Pál apostol tanácsát, és legyen ez a beszéd szűrőnk. Efézus 4.29. Semmiféle bomlasztó beszéd ne hagyja el a szátokat, hanem csak akkor szóljatok, ha az jó, a szükséges építésre, hogy áldást hozzon azokra, akik hallják. Ezzel a szűrőn csak az menjen át tehát, ami először is jó és igaz, másodszor szükség van rá, harmadszor hasznos és építő. Összefoglalva, soha ne akarjunk kitűnni tanítói bölcsességünkkel. A kicsi nyelv óriási dolgokra képes, de nem mindegy, hogy jóra vagy rosszra használjuk. Végül bölcs szívre és alázatra van szükségünk, hogy fékezzük nyelvünket és önmagunkat. Imádkozzunk ezért. Hatalmas Istenünk, aki teremtettél minket és adtad nekünk a nyelvet, köszönjük ezt a csodát. Az állatvilágban nem rendelkeznek ilyen bonyolult nyelvvel, értelemmel az állatok, sem a növények, hogy értekezni, beszélni tudjanak egymással a nyelvükön keresztül, de ahogy nekünk embereknek adtad ezt a képességet, bocsáss meg, Urunk, azokat a pillanatokat, amikor nem jóra használtuk ezt, hanem rosszra, bocsáss meg, hogy felelőtlenül, meggondolatlanul dobálóztunk néha a szavakkal, vagy csak úgy mondtuk a szavakat, ahogy jött, és nem szűrtük azokat, nem ellenőriztük, nem helyeztük oda magunkat a másik helyébe, hogy az milyen hatást fog kiváltani, nem gondoltunk arra, hogy hosszú távon milyen következmény származik azokból. Istenünk, kérjük, hogy taníts minket megfontoltan jönni, megfontoltan szólni. Urunk, úgy imádkozunk, hogy Tégy számált az én ajkamra, és segíts Urunk nekünk is, hogy őrizzük ajkaink nyílását, hogy ne szóljunk rosszat, ne szóljunk olyasmit, ami bánt másokat, és megszólít Téged. Urunk, kérünk, hogy lelked által őrizd meg szívünket és gondolatainkat, hogy ne is gondoljunk semmi olyasmit, ami Téged sért, ami megszomorítja a Te lelkedet, hanem a nyelvünk, ajkunk háladó gyümölcsével mindig dicsőítsünk Téged. Thank you.